Köszöntöm Önöket! Dubóczky Krisztina vagyok, ez pedig a Hír FM debreceni magazin műsora. Mai vendégem Pintér Noémi táplálkozási tanácsadó kineziológus. Táplálkozási tanácsadó kineziológusként érkeztél. A hallgatók közül lehet, hogy sokan nincsenek azzal tisztában, hogy mit is jelent ez. Mutasd be magad, légy szíves. Számomra ez nem munka, hanem inkább hivatás, mert látom, hogy milyen sok ember életminőségén tudok segíteni azzal a néhány gondolattal, amit hozzá tudok tenni a mindennapjaikhoz. Hát a motivációm az nagyon szubjektív és nagyon triviális. Ugye, bár amikor én gimnazista voltam, akkor még nem volt Instagram, meg nem voltak ilyen közösségi fórumok, hanem egyszerűen csak egymást cukkolva próbáltunk, ugye rivalizálva, csinosabbakká válni. Elsősorban ez volt először a cél, hogy minél vékonyabbnak lenni, vagy minél formásabbnak. Hát ennek okán én nagyon sok fogyókúrát kipróbáltam, hogy ilyen népszerű fordulattal érjek, mindent is sikerült kipróbálni, és azt tapasztaltam, hogy nálam igazából hosszú távon semmi nem hozott eredményt. Aztán a mozgás az azért része volt az életemnek kisebb-nagyobb megszakításokkal, és ért egy autóbaleset is, aminek következtében létszükségletté vált, hogy minél többet mozogjak. És ennek ellenére nem tudtam, meg úgy gondoltam, hogy tudatosan táplálkozom, vagy megfelelő módon táplálkozom, mégsem jöttek olyan eredmények, és ez adta az inspirációt, hogy elkezdjek egy picit komolyabban foglalkozni ezzel a kérdéssel. Azért eltartott egy ideig, mire jutottam ahhoz a rendszerhez, amivel azonosulva tudok dolgozni, és be tudom tölteni ezt a hivatást, amiről beszéltünk. Nagyon vicces, hogy miért kell az embereknek tanácsot adni abban, hogy táplálkozzanak. Hát mindenki fel tudja emelni a kést, a villát, kanalat, stb. Szájához tudja tenni, meg ugye Besenyő Bista bácsi is tudatosan táplálkozik, tud róla, hogy eszik. De igazság szerint, hogyha szétnézünk magunk körül, akkor azt látjuk, hogy tele vagyunk mindenféle irányzatokkal, ha ezt a témát nézzük. Lehet paleónak lenni, lehet ketogén diétát követni, lehet vegánná válni, fénnyel is lehet táplálkozni, csak nem érdemes hosszú távon, és nagyon sokan el vannak veszve ebben a rengetegben, és az én hivatásom, az én feladatom ebben a történetben nem más, mint segíteni kiigazodni ebben a rengetegben azok számára, akik megtisztelnek a bizalmukkal. Ugye itt maga a tanácsadás az nem egy általános okoskodások pufogtatását takarja magában, hanem majd fogunk erről remélem beszélni, hogy igazából nem az kell, hogy valaki, nem az a fontos, hogy valaki általánosan minél több lexikális tudást halmozzon fel az egyes élelmiszerek hatására vonatkozóan, hanem igazából annyit kell tudni eldönteni, hogy nekem itt és most mi az igazán jó, és mivel annyira össze van zavarva már az elménk mindenféle tudással, kvázi idézőjelbe rakott tudással, hogy ezeket a manírokat, ezeket a plusz infókat kell tudni lefejteni, és pontosan elegendő, ha én azt tudom, hogy az illető azt tudja, hogy számára mi a megfelelő. Így, ahogy említetted, nagyon sokféle divatdiéta van, ez szerintem mindig is így volt. Mindig voltak azok, akik ilyen táplálkozási gurukként állították be magukat, és akkor azt hirdették, hogy az ő módszerük az üdvös egyedül. Olyanról is tudunk, hogy jönnek a reklámok, a hirdetések, ha ezt bekapod, akkor hirtelen 1 hét alatt 10 kilót lefogysz, és a többi, tehát ilyen nonsens dolgok. A nők különösen hajlamosak arra, hogy ennek bedőljenek, mert ugye mindenki azt szeretné, hogy úgy érje el az ideális alakot, vagy valami álomalakot, hogy erőfeszítéseket ne kelljen tennie, és ne kelljen megküzdenie azzal, amit most említettél, hogy neki személy szerint mi az, ami hasznos lehet, és mi az, amit el kellene hagynia. Említetted a saját példádat is, hogy nagyon sok mindent kipróbáltál. Hogyan alakult ez nálad, ez az arany középút? Mi az, amit most, hogyha megnevesítjük ezeket az élelmiszereket, anélkül, hogy valamit tiltó listára tennénk, vagy valamit magasztalnánk? Ha veszünk egy példát, akár mondjuk legyen akkor egy 30-as éveiben járó nő, aki súlyfelesleggel küzd. Mit javasolnál neki? Hát most jó sok labdát földobtál, amire így éhes kutyaként ráharapnék legszívesebben, de akkor konkrétan válaszolok erre a kérdésre. Igenis vannak olyan élelmiszerek, amik tiltólistásak, tehát
hogyha valaki egyszerűen egészségesebbé szeretne válni, akkor az az első, hogy megpróbálunk adalékanyagmentesen étkezni. Miket tekintünk adalékanyagoknak? Hát ugye ezek az ízfokozók, az állagjavítók, góargumi, xantángumi, a tartósítószerek, ugye nagyon sok élelmiszer tartósítva van, félkész készételek, ugye ezek tele vannak halmozva ezekkel az anyagokkal, a pótszerek, tehát amikor a fogyókúra égisze alatt megpróbálunk light dolgokat venni, ugye valamit kivonnak az adott élelmiszerből, meg kell nézni, hogy mivel pótolják azt, és nagyon sokszor ezek műanyagok, a szervezet számára emészthetetlen, feldolgozhatatlan anyagokat jelentenek, amiknek a tartós rendszeres fogyasztásával olyan emésztési elégtelenséget lehet elérni, aminek következtében nem csak a felszívódás romlik, de akár ugye mikro vagy nagyobb szinten is gyulladás állhat fönn. Először csak a belegben, vagy a belek környékén, de ha ez az állapot tartósan fönnáll, akkor az egész szervezetben is. Tehát ha valaki kvázi fogyni szeretne, akkor onnan indulunk, hogy ezektől mentesíti teljesen az étrendjét. De a másik trigger szó, amire ráharapnék, az a motiváció. Az első és legfontosabb az lenne, hogy ezt kellene tisztába tenni. Ne a strandforma legyen a cél, hanem egy olyan tartós egészségi állapot, aminek pozitív mellékhatása az, hogy a testösszetétel ideális mértékben változik, és akkor itt szeretném kiemelni, hogy nem mindenki számára természetes állapot, ha papírvékony bőre van, és látszanak akár hölgyeknél, akár férfiaknál az izomrostok, hanem igenis valamennyi zsírra szüksége van a szervezetünknek a normális működéshez. Ezt a szélsőségesen száraz, szálkás állapotot egyébként nem is lehet csak rövid ideig, vagy nagyon nagy áron fenntartani. Tehát egy hétköznapi ember számára ne ez legyen a vágyott állapot, hanem az egészség. És azt tudom mondani a hosszú évek tapasztalatának köszönhetően, hogyha ez marad a fókuszban, és nem tévesztünk irányt, hanem mint egy kis egyszarvú a szarvacskájával erre a célra irányulunk, akkor ez pozitív mellékhatásként exponenciálisan elérkezik hozzánk. Tehát lehet, hogy rövid idő alatt nem hoz akkora eredményt, mint a népszerű médiákon keresztül felénk áramló, hát egyébként zsákutcába vezető ígéretek, hanem lassan, de következetesen, egyébként hullámzó módon, tehát ezt is fontos elmondani, hogy a fogyás igazából nem egy lineáris folyamat, hanem megindul, megáll, viszont ugye a vektor az mindig a súlycsökkenés fölé és az egészség javulás felé mutat, és az eredmények abszolút exponenciálisak. Tehát azt tudom mondani, hogy 3-6 hónap távlatából teljesen más ember szokott velem szembe jönni, hogyha tartja a megbeszélt dolgokat. Amikor említettem, hogy nem tiltó listásak az élelmiszerek, nyilván ilyen alapanyagokra gondoltam, hogy se a szénhidrát, se a zsír, nem. se mi van még a rostokja, hát az különösen fontos, tehát én erre gondoltam. És nagyon jó, nagyon fontos, hogy említetted ezt, hogy igazából nem szabad azt hajszolni, hogy egy ilyen álomideálnak feleljen meg az ember, mert sokak számára elérhetetlen, és én is beszéltem olyan testépítővel, akitől megtudtam, hogy ahhoz, hogy elérje azt, hogy ő akkor azon a versenyen olyan szálkás, ahhoz napokig innia sem volt szabad, mert egyébként ott a víz raktározódott volna a hasán, vagy bárhol, és akkor nyilván ez. Tehát ezek nagyon nagy szélsőségek, amiket valóban nem is szabad az átlagembernek megcéloznia. Nem is kell. Azt gondolom, egy hétköznapi átlagember, és az átlagot ez semmiképpen nem degradáló, hanem inkább emelő módon értve. Ilyen célokat kitűznie maga elé, hiszen annyira hajszolt életet élünk, teljesíteni kell férjként, feleségként. Ha diákról beszélünk, akkor nagyon sok a tananyag, most volt az érettségi, akár egyetemi felvételi, egyetemi vizsgák, iszonyatos terhelésnek vagyunk kitéve. Azt egy olyan szélsőséges megvonás esetén, amit ugye ezek a radikális diétát magukkal hoznak, nem lehet egyszerűen teljesíteni. Tehát a maximalizmus, ilyen szinten való kihegyezése, az egy óriási zsákutca, és ami a legrosszabb, hogy örökös kudarc élmény mindenki számára. És ráadásul itt bejön az, hogyha valaki végigvisz egy ilyen divatos, mondjuk a
tojásdiétát 2 hétig, akkor lehet, hogy lefogy, nem tudom, 5-6 kilót is akár a 2 hét alatt, de utána nagyon sokszor szembesülnie kell azzal, hogy duplán jönnek vissza, tehát ott van ez a jó-jó effektus, semmit nem oldott meg, és a frusztráció csak nő. Igen, itt megint csak azt, hogy nagyon sokszor nem, hogy fordítva ülünk a lovon, hanem háttal, és a ló fejjel lefele van, és ezzel a maximalizmussal hajszolni, és próbáljuk ezt a szerencsétlen lovat, akik tulajdonképpen mi magunk vagyunk. Tehát onnan az az első, hogy megállok a hülyeségben. Utána talpára állítom ezt a lovat, és először felülök rá, és nyugodt maradok, és megpróbálom normálisan értelmezni a saját lehetőségeimet és a helyzetemet. Én azt gondolom, hogy mindenkinek módja van arra, hogy változtasson a táplálkozásán, nem rohamdiétákkal, és nem, most megjött a jó idő, és lekerül a téli kabát, és rájöttünk, hogy tulajdonképpen már nyitva vannak a strandok, és úristen, ez vállalhatatlan ez a forma, és akkor elkezdek mindenféle szélsőségekkel kitolni a szervezetemmel, azon túl, hogy valóban úgy szoktam mondani, hogy társasági adóval és áfával együtt jön vissza minden, amit ugye dobott az ember ilyen rövid idő alatt, de mivel felborítja az anyagcseréjének a működését, ugye a szervezetet egy pánikszerű állapotba állítja, és sokkal többet fog raktározni, mint amennyit azelőtt megtett volna. Tehát érdemes ezekkel számolni. Ennek kapcsán akkor elmondom az egyik nagyon fontos memóriafogast, amit szeretnék mindenkinek átadni, aki megtisztel és meghallgat, hogy a rendszerben való gondolkodás nagyon-nagyon fontos. Tehát lehet, hogy egy szélsőséges diéta rövid időre eredményeket hoz, de olyan szinten tönkreteheti az emésztésemet, hogyha ezt rendszeresen és ciklikusan csinálom magammal éveken keresztül, akkor olyan szinten borítom fel az anyagcserémet, aminek aztán visszafordíthatatlan következményei lesznek. Tehát egyáltalán nem véletlen, hogy a divatdiéták ellenére a populáció egyre inkább elhízott. Nem csak feltétlenül az abszolút számok számítanak, hanem a testösszetétel tekintetében, ha megnézzük, akkor a zsírszázalék drasztikusan megnő, és ami ebből nagyon veszélyes, az a zsigerek között ugye a viszcerális zsír, ami a belső szervek között van. Ez egy olyan passzív zsír, amit mozgással nem is lehet igazából az anyagcsere folyamatokba tartósan bevonni, tehát ha valaki a hasüregi zsírból szeretne fogyni, ahhoz igenis irányított táplálkozásra van szüksége, és ezt rendszerben való gondolkodással lehet következetes, szélsőségektől mentes fókusszal elérni. Jó, hogy említetted, mert ezt akartam egyébként, ide akartam az előbb kiukadni, hogy ha szétnézünk az utcákon, vagy bárhol egyre több elhízott ember van, vagy túlsúlyos, vagy nem is tudom, hogy milyen címkével lehet őket illetni, mert ugye megvannak ezek a kategóriák, hogy mikortól túlsúlyos, mikortól elhízott már valaki, de a fiatal generációkban is egyre jobban. Egy iskolába például én belegondoltam, hogy én dolgoztam tanárként is, és most egy osztályon végignézve, akár általános vagy középiskolában sokkal több túlsúlyos gyereket látni, mint mondjuk az én időmben, amikor középiskolás voltam, szinte nem is volt az osztályban olyan. És nyilván ennek köze van ahhoz, ahogy ma táplálkozunk, egyáltalán ahhoz is, amilyen élelmiszereket el tudunk érni. Van lehetősége a mai embernek arra, hogy ezeket az adalékanyagokat teljesen kihagyja az életéből. Te mit szoktál javasolni? Abszolút van lehetőség. Nyilván a tágabb értelemben vett makrokörnyezettől nagyon nehéz távol maradni. Tehát a légszennyezés, a permetezés a talajnál, a növényeknél, illetve a műtrágyázás a talajnál, ezeknek a következményeitől nagyon nehéz eltávolodni. De mindig van választásunk, és akkor ez egy másik nagyon fontos sarokpont, hogy a tudatos táplálkozás az nem egy tűpontos táplálkozást jelent, hanem egy olyan választási képességet, én azt gondolom, hogy a számomra jelen pillanatban fennálló lehetőségek közül el tudom dönteni, hogy mi a legjobb, hadd éljek itt egy konkrét, nagyon kedves példával. Már évekkel ezelőtt volt nálam egy menedzser, fiatalember, aki vállalkozást vezetett tanácsadáson, és hát ugye nagyon sok, nagyon nagy anyagot szoktam adni. Ezt, hogyha azonnal megpróbáljuk beilleszteni az életünkbe, akkor nyilván nehézséget jelent, de ha szépen lépésről lépésre föl van építve, akkor egy hónap alatt abszolút lehet váltani,
És még ő ebben az 1 hónapos időszakban volt, rohant A-ból B-be, és felhívott, hogy Noémi öcsém, nagyon éhes vagyok, nincs a közelemben semmi, csak egy pékség. Mit egyek? És akkor bement a pékségbe, telefonon felsorolta nekem, hogy mik elérhetők, és akkor abban maradtunk, hogy egy meggyes rétessel kibírja a következő helyig, ahol normális ételhez fog tudni jutni, vagy számára tápláló ételhez fog tudni jutni. Tehát ez a tudatos táplálkozás, hogy tudok választani. Tudom azokat az ismerveket, amik számomra jók, nem a szomszéd számára, vagy nem a multiplakátokon látott XY számára, hanem hogy számomra mi a legjobb. Nyilván ennek vannak általános aspektusai, amiről beszéltünk, hogy megpróbálok adalékanyagmentesen táplálkozni. Debrecenben is van zseniálisan jó pékség, ahol amikor az számít, hogy gyorsan tudjak jót venni, akkor oda be lehet menni. Illetve vannak személyre szabott dolgok, amiket viszont nem tudunk kihagyni, nem tudunk kikerülni. Ugye az elején beszéltünk arról, hogy én is kipróbáltam mindent, és tele voltam a zsákutcákban összeszedett kudarcokkal. Nyilván ez egy idő után az emberek önértékelési tendenciájában is egy leszálló ágat mutat. Na most, tehát az, amikor én elkezdtem ezzel a rendszerrel, ezzel a módszerrel foglalkozni, az fogott meg benne igazán, hogy arra a dologra épít, ami mindannyiunkban közös, és kvázi majdnem, hogy ez az egyetlen közös azon túl, hogy emberek vagyunk, ez pedig az egyediség. Tehát mindenkinek vannak az anyagcserében olyan rájellemző sajátosságok, ami különböző reakciókat rejt az élelmiszerekre vonatkozóan. Mit jelent ez a gyakorlatban? Említetted az előbb, hogy ugye most átok-rátok szénhidrátok, nem merünk szénhidrátokat enni, vagy ugye a paleo, vagy a keto vonal, az inkább ezt követi. Vagy ugye vannak a vegánok, ugye a vegánságnak is van egy nagyon szép üzenete, nyilván én ezt el tudom fogadni, de ugye az embernek nincs 4 kamrás emésztőrendszere, mint a marháknak, ugye a rengeteg rost emésztéséhez, tehát érdemes vegyesebb táplálkozásban gondolkozni. Itt ezek az egyéni sajátosságok, amit az előbb említettem, az élelmiszerekre adott reakciók egyéniségében is megnyilvánulnak. Igenis van, akinek szénhidrátban gazdagabban kell táplálkozni ahhoz, hogy jól legyen, míg másoknak magasabb zsír vagy fehérje bevitelre van szüksége. És hogyha én most egy kicsi kék kocka vagyok, akkor holnapra nem lesz belőlem nagy piros gömb, csak azért, mert a multiplakáton azt mondták, hogy az nekem jó lesz. Tehát itt muszáj mindig az egyénnek a saját szervezetének igényeihez igazodva, teljesen normál élelmiszerekből válogatva elkezdenie étkezni. Hogyan tudja valaki ezt így? Persze nyilván az évek alatt megtapasztalja és odafigyel magára, ha nyitott, akkor magának is megtalálhatja, de te ebben hogyan tudsz segíteni pontosan, hogy néz ez ki? Hát bár így lenne, amit mondtál, az lenne a legjobb, és nekem ez a hosszú távú célom, hogyha valaki megtisztel és eljön, hogy visszavezessem önmagához igazából. Hogyha nem lenne tele a fejünk ennyi zagyvasággal, amiket az aktuális irányzatok képviselnek, akkor valóban reálisan meg tudnánk hallani ezt a belső hangot. De egyrészt az adalékanyagok is, ugye az ízfokozóknak van egy függőséget okozó aspektusa, és ezt ne felejtsük el. Tehát nem mindig érdemes felülni erre a vonatra, hogy hú, én most ezt kívánom, teljes kávé, vaníliafagyi, stb. Tehát ezekre nem feltétlenül érdemes felülni, de hogyha szépen a lovacska meg van fordítva, irányba van állítva, ahogy az előbb mondtam, akkor az önreflexió sokkal pontosabbá válik. És amiben én tudok segíteni, az az, hogy ezt a rendszert szépen az alapjaitól kezdve felépíteni. Ez jelent a táplálkozáson túl egyfajta gondolkodásmódot is, az alapanyagok közötti választás képességét is, nyilván teljesen gyakorlati útmutatóval, tehát hogy milyen termékeket érdemes venni, ahol helyismeretem van, mint például Debrecenben, vagy Budapesten, vagy ugye én Heves megyéből jöttem, akkor ott hova érdemes menni az adott termékeket megvenni. Egészen odáig elmenően, hogy akár személyre szabott mintaétrendet is tudok írni, ahol a makroelemek, tehát a fehérjék, zsírok, szénhidrátok, magyarul a húsi és a köret közti arány is
egészen konkrétan meg van szabva, tehát nem csak azt, hogy mit, hanem egymáshoz viszonyítva, milyen arányban és mennyit, illetve, hogy hányszor érdemes enni, mert ugye ebben is vannak elég szélsőséges nézőpontok, hogy most 2-szer kell enni, vagy 6-szor kell enni, stb. Ebben is vannak egyéni eltérések. Ott van például a szintén nagyon népszerű időszaki böjtölés, ez néhány éve hallottam róla, meg is döbbentem, hogy sokan vannak, akik ezt csinálják, és akkor koplalnak mondjuk 12-18 órán át, aztán utána meg, hát akkor sem szabad mindent ész nélkül enni, de ez a szervezetre szerintem nem feltétlenül van jó hatással, vagy te szakemberként erről mit gondolsz? Itt is van szórás, tehát itt sem szabad bigott vagy ortodox módon gondolkozni. Alapvetően az ember azért arra, van egy normál biológiai ritmusunk, ugye, ami alkalmazkodik a napszakokhoz. Nyilván akkor vagyunk aktívak, amíg a nap az égen van, és akkor kell pihennünk, amikor a nap is pihen. Tehát éjszaka nem eszünk. Tehát ez a bázis, ez az alap. A mikroböjtölésnek, vagy intermittent fastingnek ugye az lenne a lényege, és erre kellene a hangsúlyt fektetni, hogy ezt a ritmust kövessük. Ebben sem mondom, nem lehet teljesen szélsőséges módon gondolkozni. Ugye vannak a pacsirta típusú emberek, akik korán kelnek, és korán el is fáradnak. Még vannak mások, akik sokkal nehezebben indítják a napot, de éjszaka meg este még pörögnek. Itt sem lehet ráerőltetni sem egyik, sem másik módszert valakire, hanem meg kell próbálni ehhez alkalmazkodni. De tudni kell, hogy ezeknek a mikroböjtöléseknek van egy nagyon pozitív hozománya, ezt autofágiának hívják, ezt így ismeri a tudomány. A szervezetnek az öngyógyító mechanizmusai indulnak be akkor, hogyha 11-12 órán keresztül nem viszünk be semmi olyat, aminek inzulin válasza van. Magyarul csak vizet vagy üres gyógyteát iszunk, ezeknek nincs inzulin válasza, akkor a szervezet elkezdi a saját kvázi károsodott sejtjeiből felépíteni önmagát, vagy azokat lebontani, ami egy nagyon-nagyon pozitív dolog, de mondjuk azoknak, akiknek magasabb szénhidrát igénye van, ezeket szoktuk egyébként szénhidrát típusoknak hívni, nekik nem megy az, hogy 8 órás időablakban táplálkozzanak csak, és 16 órán keresztül ne egyenek. Egyszerűen a szervezetüknek nem ez a beállítottsága. Náluk ezt ki szoktuk húzni olyan 10 órára, de azoknak, akiknek magasabb fehérje vagy zsírigénye van, azok nyugodtan összehúzhatják ezt az időablakot akár 6 óra hosszára is. Tehát nekik lehet olyat csinálni, hogy 6 óra hosszában eszik, 3 órás ritmusokkal, tehát teszem azt, eszik mondjuk 7 órakor, 10 órakor és 1 órakor, és akkor délután 1 órától már másnap reggel 7-ig nem eszik semmit, és kiválóan tud teljesíteni, a napi hullámzásoktól mentes ugye a tevékenysége, nincsenek ezek az energiaszintbebukások, ami ugye ismerős, hogy délben de jó lenne aludni egy kicsit, vagy este 6 órakor már vége a napnak, vagy éppen reggel nehezen indul. A szénhidrát típusoknál ezt nem lehet kivitelezni, tehát nekik igenis nem azért, mert az önuralmuk gyenge, hanem a szervezetük úgy működik, hogy bizonyos ritmusban 3-4-szer, vagy akár 4-5-ször is bevitelre van szükségük ahhoz, hogy ezt a magas energiaszintet tudják biztosítani. A mai modern világban, meg régen is volt ilyen, viszont előfordul, hogy valaki 3 műszakban dolgozik, akár nappali, délutános és éjszakás műszakban. Nekik hogyan tudsz segíteni? Hát borzasztóan nehéz dolguk van. Nagyon sok olyan túlsúllyal küzdő emberrel találkozom. Legyen az akár orvos, akár gyárban dolgozó, aki ezzel a felborult bioritmussal olyan komoly anyagcsere, illetve egészségügyi problémákkal küzd, amivel tehát nagyon nehéz ilyen életvitel mellett tartós javulást eredményezni. De ugye én azt gondolom, hogy hosszú távon az nem lehet cél, ami elérhetetlen. Ezt ugye beszéltük, ez nem csak azt jelenti, ugye, hogy nem strandformára kell törekedni, hanem ha valakinek egyszerűen ilyen az életvitele, akkor ehhez kell alkalmazkodni. És akkor meg kell próbálnunk, és mindig ez a cél, egy olyan utat fölállítani, ami az illető életviteléhez a leginkább illeszkedik. Ez mindig egyéni megbeszélés kérdése, ugye nagyon egyediek a ritmusok,
meg szoktuk beszélni, hogy ha szénhidrát típus, ha fehérje típus, nagyon sok egyéb dolog is befolyásolja még ezt egyébként, hogy hogyan szűrünk az ételek között, de hogy mit érdemes este, vagy az éjszakai műszakban ennie, vagy másnap mit érdemes ennie, vagy hogyan tud kompenzálni, hogyan tudjon kikerülni például a felborult bioritmusa miatt bekerül egy ilyen kávé csapdába, és kvázi vedeli a kávét, ami hosszú távon csak komolyabb problémákat indukál, hogy hogyan lehet ebből az ördögi körből kikerülni. Ez mindig egyedi megállapodás kérdése, mondom, az életvitelhez, az illető szervezetének az igényeihez igazodva, de mindenképpen úgy, hogy azt ne egy drámaként és ne egy radikális változásként élje meg, mert akkor előbb-utóbb föl fog vele hagyni. Azért is kérdeztem rá, mert volt szerencsém megtapasztalni az éjszakai műszakot, és akkor nekem voltak is ilyen problémáim, tehát rövid időn belül, pár hónapon belül adódtak ilyen emésztési problémáim, amíg utána elmúlt, amikor munkahelyet váltottam, tehát érdekes ez tényleg. Ami még eszembe jutott, és amit mindenképp meg akartam kérdezni tőled, az az, hogy manapság divat egyes konyhákat minősíteni, hogy a magyar konyha ilyen, az olasz konyha olyan, a görög ilyen, és a többi. Ez nem közvetlenül kapcsolódik ehhez, de mégis a táplálkozással függ össze. Neked erről van személyes véleményed, vagy mit gondolsz erről? Érdemes egyáltalán ezzel foglalkozni, vagy minden konyhában van valami, amit megragadhatunk, amit fogyaszthatunk, vagy hogy is fejezem ki magam? Tehát érted, igen. Itt visszatérnék egy gondolat erejéig a rendszer szemlélethez. Ugye mondtam, hogy az ember maga is egy csodálatos rendszer, tehát nem lehet csak az emésztést nézni, csak a hormonrendszert nézni, csak egyes elemeket kiszedve ebből a rendszerből, hanem ugye magát az egész embert kell nézni. De az embert azt úgy is kell látnunk, hogy a környezetének a része. Ugye mi itt Magyarországon élünk, a magyar levegőt szívjuk, a magyar talaj, ideális esetben a magyar talaj táplálta növényeket fogyasztjuk. Mindennek megvan a maga mikroflórája, a maga baktérium rendszere. Ugye nagyon érdekes, nem szabad ettől, ez is egy nagyon érdekes tény, ugye, hogy a babák, a csecsemők ugye az anyaméjben azt teszik, amit az anyuci ad, ugye a bélrendszerük kvázi üres, és a természetes szülés folyamán a bélcsatornában meglévő baktériumok adják az első baktériumkészletet az emésztéséhez. Folytatjuk a beszélgetést Pintér Noémi táplálkozási tanácsadó kineziológussal. Dubóczky Krisztina voltam, a viszonthallásra.